Jó, most a jó, most a jó. Igen, igen. Jaj! Mi történik ott? Vigyázz, Zsolti. Vigyázz. Most szerinted... Elaludt, basszus. Na, szép. Várjál, izgulok, nem tudom, hogy kell. Úgy csinálsz, mint aki először csinálja. Basszus, találj be aztán akkor. Cicu, vigyázz. Vigyázzunk. Basszus, de nem tudom. Mindig a kofi... Eldobja! Dobja, nem Az hiszem ide. el. Ma jól van. Ez hogy működik? Ahó. Nem, Jonci, nem akarsz segíteni inkább? Mi kéne? Hát valahogy Ezt inkább vedd át, jó? meggyújtom a gyufát, és akkor körülötte tartsd a kezed, hogy ne aludjon el a lány. Gyújtsd meg a kis ujjamat. Ugye, Viktor, próbálj meg És két hogyha ezt én, gyufával. vagy azt tartsad. Aztán hova le kell tenni? Igen, rendesen le kell tenni, mint egy repülő. És valami, tehát hogy olyan helyre, mert valószínűleg el akar indulni. Van rá 7 De merre másodperced. felé- De várjál, de merre felé fog elindulni? Feléd. Hát nem. Hát van de eleje azért a az nem repülőnek. biztos, ne hülyéskedj. Hát de. Azt mondták. Szerinted tudja, hogy merre felé van az eleje? Francba. Most ne legyetek már ennyire bénák. Tartsd lefele. Még meg vagyunk. A fény ilyen nagyon szépen van. Szép. Most menekülj, most menekülj. Ó! Hát ez ennyi volt. Hát ez kész. Őrült vagyon. Na. De még lehet. A majd érsed. Jó, nagy. Gyere. Úristen, mennyi kaja. Én nem kapok ennyi kaját. De nincs is ekkora farkad. Gyere. Na nem nyálatok egy. Ja, hát ebből így nem lát. Nem is nyál. Ugye már kialatszik a tálalja. A műanyagot teszik. Na, vadasszak a kaját. Kapott egyébként reggelit, tehát. Reggelit? Minek neki? Naponta egyszer kell. Hát azért. Ennyi volt. Tetek pizzát, nem igaz. Ezért nem lehet. Igen, el fog ezt hagyni. Nem. Ez csak leöntitek. Itt mi? Igyatok. Neki nem is öntöttem. Nem is öntöttél? Na, meg is Jaj. Gyere ide. Ebből le kellett inni meg. De csak hogy a tetejére egy kicsit. Hát nem. Nézze van ennek a burzálat is. Hello, ez én vagyok ám te. Egáncsomban kapcsolat. Ez tök finom, mindjárt. Most nem megy. Ennyi volt. De ezek a így sem nem kaják. Nem lennék olyan édesnek. Örülnél, ha ilyet innám én.